Ez itt most elvileg egy út. Gyakorlatilag úgy tűnik, hogy patakmeder. Remélem, hogy nem kell visszatolatnom rajta, mert az nem lenne mókás. Mondjuk keréknyom van, úgyhogy vagy visz valahova, vagy az aljában tele van autókkal. Elméletileg jelzett úton vagyunk, még az Aigo is azt mondja, hogy ilyen létezik. Meg a Garminok is. Meglátjuk. Azért nem túl bizalomgerjesztő az a helyzet. És hát mondjuk itt megfordulni biztos nem tudok. Felfordulni annál inkább, ahogy nézem a dolgokat. Ó, országút. Mondjuk fölfelé nem mennék rajta. Hát továbbra sem bizalomgerjesztő a helyzet. Na hát egyszer csak vége lesz. Most már legalább nem patakban megyünk. Ó, és ez itt egész keréknyom jellegű. És belefutottunk az útba, ami itt jön jobbról. Hát jó, az is egy patak. Mindegy. Innentől már hazaérünk.